Figyeljetek, főleg Krisztián, a kicsit Áron is, hogy középen visszaengeditek a lapátot a vízre, és ezért le kell nyomni a forgatás előtt. Akkor tartsd meg egy vonalba a lapátot. Szokásos, Deli! Tartsd meg magadot vízfogás előtt! És Levi meg nyújj ki hosszabban, Levi! És dolgozzon rendesen a lapát a vízbe! Nagyon felületes a lapátmunka. Szemedet!